Sziasztok! És ismét jutott egy kis időm, úgyhogy ha már Duródóra képletét elemeztem, akkor azt hiszem Novák előtt képletét sem hagyhatom ki a sorból. Mindig is érdekelt, hogy mi ez a nagy apaság, miért hangsúlyozza ki ennyire, hogy jó apának lenni, és ezeket az értékeket miért erősíti. Úgyhogy utána néztem, természetesen az Astropáholy oldalán szintén Bertalan Éva bepontosította ugye az AC-ját, megnézzük, hogy mi az összefüggés a kettő között, és hogy maga a matematikai csillagászati számítás mit fog adni, illetve én úgy gondolom, hogy remélem nem sértem meg se Duródóra, se Novák Előd személyes terét, úgyhogy egy picit kitérek majd arra is, hogy miért sikeres vagy nem sikeres, mi a nehézség, nem nehézség az ő párkapcsolatukban, csak alapjáraton térek ki, hogy bizonyos helyzetekben az érzelmi folyamatok hol lesznek támogatva, illetve a True Lilith, True Éva egyenlőség hogyan tud megmutatkozni. Nekik egy érdekes szembenállásuk van analógiás szinten, ami ugye egy erőteljes önkép, illetve az illúzió fenntartására való szembesítés tekintetében igen erőteljes. Ezek a kapcsolódásokat egyébként a legtöbb asztrológia ikerlángnak szokta nevezni, de ezek nem ikerlángok, hanem itt arról van szó, hogy a tudatos ösztönös, önszabotáló viselkedési minták a vágyakkal egyensúlyba vannak hozva, vagy szembesítve vannak velük, és hogyha valaki nem tudja ezeket tudatosan, megfelelően feldolgozni, akkor ugye érzelmi sérülés alakul ki belőle, viszont hogyha képes, akkor érzelmi folyamatában megfelelően tud előrefele menni, és a másik tudja támogatni az érzelmi folyamataiban, és igazából a tudatosságnak, a kölcsönös együttműködésnek ez a legfontosabb szerepköre, hogy a másik érzelmi intelligenciáját is látom, és képes vagyok ugye megfelelően támogatni őt. Jó, tehát, hogy itt egy érdekes folyamatot fogunk látni, hogy egy picikét izgalmasabbá tegyük ugye ezt a matematikai csillagászati pontosítást, remélem többeteket érdekelni fog. Itt egy pici szinasztria elemzés is bele fog kerülni az AC pontosítás körébe, de mint mondtam, nem szeretném a GDPR szerint a tudatos-tudattalan énhatárokat átlépni, hiszen nem adta egyikőjük se a beleegyezését, hogy fejtsem a radix képletüket. Itt érdemes látni az embereknek, hogy a tudattalan, az érzelmi folyamatok nem véletlenszerűek, hanem valóban struktúrált, matematikai alapjai vannak, aminek köszönhetően az, hogy valakivel tudok együttműködni érzelmi alapon, vagy nem tudok együttműködni érzelmi alapon, azt az asztrológia megmutatja. Nézzük első körben az Astropáholy oldalát, hogy Bertalan Éva, Novák Előd tekintetében az AC pontosítást hova azonosította be. Tehát ami ugye az interneten elérhető, hogy 1980. 4. hó 25-én született Budapesten. Itt látjuk, hogy Bertalan Éva volt az, aki az adatlöközlő volt az Astropáholyon, illetve a születési óra perc nem ismert. Az aszcendenst az életóra módszerrel van pontosítva az ismerhető életesemények alapján. Az életóra módszer a külső megjelenést nem veszi figyelembe, és akkor amit látunk itt, hogy egy halak aszcendens 26 fok 03 fokperc tekintetében történt a pontosítás, mutatom ugye a képletet. Itt ugye, ha nézzük ugye a napra pontosan, és ugye beszéltem arról, hogy az érzelmi tengely, úgy 24 órás időintervallumban már kijelöli ugye az érzelmi tengelyt, akkor azt fogjuk látni, hogy Novák Előd esetében ugye egy szűz halak érzelmi tengelyről beszélünk, ahol a True Lilith értéke a szűzben, a True Éva értéke pedig a halakban helyezkedik el. Na most ebben a tekintetben, hogyha nézzük ugye a Bertalan Éva által közzétett asztrológiai radix képletet, akkor azt tapasztaljuk, hogy itt most pontosan nem tudom megmondani, hogy hány fokon, de körülbelül a 6. házba tehető a True Lilith értéke, és a 12-es házba rakható a True Éva értéke.
Érdekes egyébként, hogy Duró Dóra képletét bepontosítottam, és ott ugye egy halak aszcendenst tapasztaltam. Nem tudom, hogy Bertalan Éva miért rakta Novák Elődöt halak aszcendensre. Itt ugye az életesemények tekintetében, mint mondtam, még mindig problémás életeseményből bepontosítani a folyamatokat, mert nem csak az egyik ember határozza meg magát az életeseményt, hanem a másik ember érzelmi szükséglete is, és a kettő kombinációja ugye veszélyesen hat, habár az tény, hogyha szinasztriát elemzünk, akkor nagyon fontos, hogy a tranzit környezeti hatások tekintetében akkor tud egy pár jól működni érzelmi folyamataiban, hogyha megfelelő ház analógiában a megfelelő érzelmi állapotát tudják ugye együtt működtetni, tehát ugye kölcsönös kompromisszumban az egyik fél meg tudja adni a másik érzelmi szükségletét, amikor ő ugye egy érzelmi folyamatot el szeretne érni, illetve egy új viselkedési mintát ki szeretne alakítani. A legjobb ugye az, hogyha ez kölcsönös kapcsolódásban történik, mert akkor még több sikerélmény vagy érzelmi szükséglet elégíthető ki, hogyha az nem egyedül zajlik, hanem egy olyan emberrel, aki valóban ugye szoros érzelmi kapcsolatban van velünk, illetve megfelelően valóban hajlandó is adni a folyamatba, és egy szoros családi kapcsolatban sokkal több energiát hajlandó a másik fél belerakni. Hozzáteszem, az egészséges kapcsolódásban és a kölcsönös kapcsolódásban. Én is tisztában vagyok az összes többi működési folyamattal, illetve a viselkedési mintákkal, de itt most jegyezzük meg azt, hogy a kölcsönös és egészséges kapcsolódásokban a legtöbb esetben a fél kölcsönösen adja bele az energiát, illetve majd veszi is ki az energiát a folyamatból. Jó, tehát, hogy én nem tudom, hogy Bertalan Éva esetében ez hogyan történt, illetve hogy a pontosítás hogyan zajlik az életóra módszer esetében, viszont ahogyan már több YouTube videóban is jeleztem, ez empirikusan nem állja meg a helyét, és sajnos téves következtetéseket hoz. Mindenféleképpen szükség volt egy empirikus mérésre, és ezt az AC pontosítás tekintetében a bolygó, illetve az álló csillag gráfok határozzák meg. No most, hogy láttuk azt, hogy Bertalan Éva hova pontosította az aszcendens, most nézzük meg ugye a matematikai levezetést, hogy ugye a meglévő bolygó csillagpárosok, tehát fix csillagpárosok egy orbiszon belül milyen gráfot, illetve platót jelölnek ki soros láncolatban, milyen sziderikus idő az, amely tekintetében ugye ezek a bolygó álló csillagpárosok egy szoros és megfelelő láncot tudnak a sziderikus időablakban kijelölni. Jó, ebben az esetben is természetesen megtörtént az, hogy órára, és a továbbiakban is GDPR-re hivatkozva, csak órára pontosan szedtem ki ugye a megfelelő fogperceket a megfelelő bolygókhoz, és ugye hozzárendeltem a megfelelő fix csillagokat. Itt 2, 4, 6, 8, 10, 11 esetében látunk szoros együttállást, tehát Novák Előd esetében is viszonylag nagyon sok szoros fix csillag, illetve bolygó együttállás van. Sőt, egyébként Novád Előd esetében egy picikét problémás is volt a számítás, de ezt akkor most mindjárt meg is mutatom, hogy lássa mindenki, hogy itt nagyon szoros együttállások voltak, illetve Mika és a mérleg klaszter tekintetében egy picikét szélsőséges volt, és szétvált ugye a soros lánc, ezért szükséges volt a pontosítás. Amit látunk, hogy a továbbiakban is ugye beadom neki a szabályrendszereket, ezt teszem egyébként minden egyes helyzetben. Ugyanazt a képletet, matematikai képletet fogod látni, célfüggvényt, amit ugye Duró Dóra esetében, illetve az összes többi AC pontosítás esetében megteszek, majd pedig ugye a megfelelő adatokat beadom a mesterséges intelligenciának annak érdekében, hogy összekapcsolja bolygó fix csillag együttállásokat. Itt látjuk ugye az összekapcsoltságokat, természetesen a precessziót figyelembe veszi, Lahirit, és ennek függvényében akkor ad nekem ugye egy megfelelő időintervallumot. Itt látjuk ugye, hogy 4 és 7 óra körül van egy csúcs, illetve 16 és 19 között van
egy sziderikus időablak, de mint ahogy mondtam, itt a Taurus, illetve a mérleg analógiát, tehát a Libra analógiát külön szedi, úgyhogy ez nem volt megfelelő számítás. Itt kiírja az aktív kapcsolatok listáját, és aztán utána ugye ilyenkor kell pontosítani vele a folyamatokat, tehát nagyon nem mindegy, hogy milyen utasítások mentén történik meg az együttműködés a mesterséges intelligenciával. Nagyon pontosítani kell, és megfelelően kell kontrollálni ugye a folyamatot annak érdekében, hogy valóban azt az értéket adja vissza, amire nekem szükségem van. Mivel itt a matematikai alap fixelt, így ettől nagyon nem tud eltérni, viszont ugye a soros láncolatokat egy picikét másféleképpen értelmezheti, így ezt mindig ki kell hangsúlyozni, hogy egybe vizsgálja a soros láncolatokat, és hogyha esetlegesen van két klaszter, amely ugye eltérő időablakot, sziderikus időt jelölhet ki, azt is egyben kell néznie, amikor a két klaszterrendszer valóban egy megfelelő gráfot, egy megfelelő sziderikus időt alakít ki. Kértem, hogy írja ki a fő plató értékét, és akkor innentől kezdve, mint már a két klasztert megfelelően értelmezte, utána ugye az 5 óra 30-as, egyébként 5 óra 15-től egészen 6 óra 30-as idősávig, de még a 6:45-ös tekintetében is egy erős együttállás van. Tehát ez lenne az az idősáv, amit ugye maga a matematikai empirikus képlet határozna meg. Most, hogyha visszatérünk az asztropáholy tekintetében, akkor azt fogjuk látni, hogy a 4 óra 23-as születési idő lett megadva Bertalan Éva esetében. Most akkor megint ugyanott állok, hogy viszonylag már közel van egymáshoz a két sziderikus idő, de még mindig nem ugyanaz. Tehát az életesemények tekintetében ugyan az érzelmi tengely, és ezt majd később megnézzük, az érzelmi tengely most jelenleg megfelelő házhelyzetre lesz majd bepontosítva, de maga az AC és a ház csúcsok nem egyeznek, ettől függően bizonyos fenotípusosan vizsgált viselkedési minták nem lesznek genotípusosan megfelelően bepontosítva. Jó, tehát, hogy ezek súlyos problémák még mindig az asztrológiában, és próbálom felhívni a figyelmet arra, hogy erre próbáljunk meg figyelni, és próbáljuk meg a megfelelő empirikus mérésekkel megadni az adatokat. Jó, amit én teszek, hogy aztán kértem, hogy pontosítson egy picikét jobban, úgyhogy 6 óra 15 percre pontosította be a mesterséges intelligencia Novák előtt születési sziderikus óra percét. Ez előtte, utána fél óra lehet, viszont még mindig nem 4 óra 23 perc, ahogyan azt Bertalan Éva tette közzé az asztropáholy oldalát, tehát, hogy kénytelen vagyok azt mondani, hogy nem értek egyet az ő aszcendens pontosításával, hanem ennek az értéke 6 óra 15-re tehető, előtte-utána fél óra, de semmiféleképpen nem 4 órás sziderikus időintervallum, tehát Novák előd esetében a halak aszcendens nem mérvadó, és most nézzünk meg egyébként egy parlamenti közvetítést. Miniszterelnök úr, ha elfogadnám a választ, akkor nem lenne szavazás, azért majd illik a házszabályt megtanulni, és ez esetben nem számíthatna a szavazatomra. Viszont akár megtisztelőnek is nevezhetném, hogy miniszterelnökként válaszol az interpellációmra, ha nem tudnám, hogy emögött valójában az van, hogy az ön által agyhalottaknak nevezett képviselőire nem hajlandó rábízni. Most már nem csak, hogy a válaszadást, akár kormánytagok elől léptetett képviselők esetében, de ugyebár kérdést sem tehetnek föl interpellációk történetében meglehetősen rendhagyó módon az önök képviselői a mai napon. Napirend utáni felszólalást is csak mi hazánkos képviselők fognak mondani ma is, holnap is. Én örülnék neki, hogyha valóban megkezdenék a munkát, és például most válaszolt volna érdemben arra, hogy miért szüntették meg
meg a reklámadót, egyszer s mindenkorra 0%-ra állítva be az adókulcsot. Kihasználhatta volna az időkerejét, de ha nem élt ezzel, akkor legyen szíves a házszabályt betartva, ne folyamatosan belebeszélni, uralkodjon magán, vannak szabályok, amiket be kellene tartani, és éppen ezért, bár elfogadhatatlannak tartjuk azt, hogy a Fidesz is 0%-ban határozta meg évről évre, de önök ezt most kitolták, és nem is bajlódnak az évenkénti meghosszabbítással, arról kellett volna beszéljen, Kérdezem hogy miért képviselő urat, tartja hogy a szükségesnek, választ hogy a Big Tech cégek elfogadja. reklámadóját eltörli. Erre legyen szíves válaszolni legközelebb. Most pedig ezért nem tudom elfogadni a válaszát. Amit látunk, hogy elég határozottan szólal fel, és ami egyébként az ő megjelenését mindenféleképpen meghatározza, minden egyes parlamenti ülésnél ott van a laptopja, amelyre ugye az az információ van kirakva, hogy a legférfiasabb az apaság. Jó, tehát, hogy ez az ő érzelmi irányultsága, nem hiszem, hogy bárki utasította vagy irányította, ezt önként szeretné kirakni és hirdetni. Ez az ő érzelmi szükségletének az egyik mérvadója lehet, úgyhogy ezt én mindenféleképpen egy viselkedési mintának fogom ugye berögzíteni, és keresni fogom, hogy majd az AC pontosítás után megfigyelhető-e, ugye ez az analógia az ő esetében, vagy valahova máshova vezethető vissza ez az állapot, amely egy közös érzelmi kapcsolódási folyamatnak lett az eredménye, amelyben ő ugye fizikálisan meg tudta élni ezt az állapotot, és amelyben ugye pozitív megtapasztalásokat szerzett az élete folyamán, ezért rakja ki ugye ezeket az információkat, mert ugye erről is lehet szó. Ugye sok ember esetében is, nem csak az ő esetében. Illetve ami másik mérvadó volt, hogy a legutóbbi parlamenti közvetítés tekintetében Magyar Pétert helyre rakta, ami nem igazán jellemző egy halak aszcendensre. Ugye Duro Dóra esetében beszéltem arról, hogy ő egy irányító viselkedési mintát visz magával, így ugye elképzelhető az, és genotípusosan látható az, hogyha valakinek például van egy halak aszcendense, de egy kós felszálló holdcsomó pontja, akkor ugye felülírhatja ezt az állapotot. Novák Előd esetében nem láttuk, hogy lenne ilyen minta, ugyanis hogyha a halak aszcendense lenne a mérvadó, akkor igazából semmi olyasmi genotípusos állapot nem kerül bele az egyes házába, sőt, Bertalan Éva esetében még zárt helyzetbe is kerülne bele, ugye ez a kos jegyhelyzet, így nem igazán mondhatom azt, hogy ebben az esetben Novák Előd esetében például releváns lenne az, hogy egy kós analógia, vagy egy halak aszcendens mutatkozna meg az ő esetében. Akkor nézzük, ugye 6 óra 15 percre pontosítsuk be ugye az ő születési idejét. Ez nem a születési ideje, hanem előtte-utána viszonyíthatóan körülbelül ekkor történhetett a születési ideje. Nézzük, mit jelöl ki a házcsúcsok tekintetében, az érzelmi tengely tekintetében, illetve a viselkedési minták tekintetében. Ugye arról beszéltem, hogy Bertalan Éva tekintetében a viselkedési minták kijelölnek egy 6-os, illetve egy 12-es házas érzelmi tengelyt, amely a 6 óra 15 perces analógiában is megmutatkozik, tehát itt még mindig láthatjuk azt, hogy a True Lilith a 6-os házban helyezkedik el, illetve a True Éva a 12-es ház analógiájában helyezkedik el, és a továbbiakban is egyébként a kos mérleg analógia zárt házhelyzetben helyezkedik el, tehát maga a Merkur érdekes mód egy 12-es házas zárt helyzetbe helyezkedik el. Akkor miért lehet az, hogy Novák Előd mégis ugye parlamenti képviselőként nyilvánul meg és szólal fel, és megfelelően képviseli önmagát?
Na most az, hogy valakinek a Merkúria a 12-es házhelyzetben helyezkedik el, az nem azt jelenti, hogy meg van némulva, nem tud beszélni, hanem ugye analógiás szinten ez azt jelenti, hogy érzelmi intelligencia tekintetében, a közös egység tekintetében azokban a folyamatokban szólal fel, amelyek az ő esetében ugye az érzelmi egyensúlyának a egységben való érvényesülését tudja létrehozni. Kihangsúlyozom, nincsen még a továbbiakban sem asztrológiailag meghatározva ilyen fenotípusos viselkedési minta, így maradjunk abban, hogy ez az én szubjektív megítélésem és a szubjektív ugye, kivezetésem, hiszen már sok-sok viselkedési mintával találkoztam. A házak, jegyhelyzetek, analógiák egyébként bepontosíthatóak. Az, hogy az asztrológia ezt nem így teszi meg, hanem teljesen másféleképpen, nem az én feladatom szerintem mindent helyre rakni. Én most csak felhívom a figyelmet, hogy ezen információ egy szubjektív kivezetés volt. Ezek előtt egy nagyon ösztönös, nagyon agresszív személlyel találja szembe magát, akkor ugye a viselkedési mintájában ő is ugye ezeket a viselkedési mintákat fogja alkalmazni, és ezáltal ugye ő is ugye tükrözi ezeket a viselkedési mintákat. Ez nem éppen egy szerencsés helyzet, mert ha a vita partnered ösztönös leuraló, akkor te is sajnos azzá válsz, és ezeket a mintákat neki is fel kell egyébként ismernie, valószínű az élete folyamán egyébként fel is ismerhette, hiszen ezért kapcsolódik olyan tudatos viselkedési mintákkal, illetve ezért teszi ennyire közérthetővé ugye az apasságnak a fontosságát, illetve ennek az erejét, hiszen ez egy tudatos viselkedési minta, ugyanis ebben az esetben, és ezt fontos kiemelnem és hangsúlyozni, hogyha férfiként vagy nőként, teljesen mindegy, hogy férfiként vagy nőként, a másik érzelmi szükségletét előtérbe tudod helyezni, az valóban igazi erőnek számít, és a férfiak esetében egyébként ez a leghatalmasabb erő, ami valaha is létezett, amikor képesek a saját érzelmi folyamataik elé vagy mellé helyezni azokat az érzelmi állapotokat, amely ugye a növekedést, illetve a másik érzelmi szükségletét helyezi előtérbe, hiszen, hogyha a klasszikus szerepeket vizsgáljuk, akkor a férfi az, aki vesz, klasszikus szerepekben pedig a nő ad, és ugye amikor meg kell vizsgálni azt, hogy a nő képes-e tudatossá válni, akkor meg kell nézni azt, hogy képes-e venni a folyamatból, képes-e kérni, elfogadni, férfiak esetében pedig meg kell nézni azt, hogy képesek-e adni a folyamatba, képesek-e tartani ugye, ezekben az érzelmi folyamatokban. Mindezt azért, hogy ugye a kölcsönös, egyes halmazú viselkedési minták ki tudjanak alakulni, és ez nem elítélendő, ez nem megszólalandó, ez nem férfiatlan, sőt, mások érzelmi állapotáért kiállni, tartani sokkal férfiasabb. Szóval ezen érdemes elgondolkodni, de én nem szeretnék ebbe a témakörbe belemenni. Ugyan az R-Matrix megfelelően ezeket a mintákat is láttatja, hiszen a kölcsönös viselkedési mintában vizsgáljuk azt, hogy az adó-vevő struktúrában megfelelően történnek-e a kölcsönös kapcsolódások, vagy pedig csak egyoldalú kivételek, vagy egyoldalú beadások történnek a rendszerben. És akkor most vizsgáljuk meg azt, hogyha 6 óra 15 percre helyezzük Novák előd esetében ugye a sziderikus időt, akkor milyen házhelyzetek jelölődnek még ki. Látunk ugye egy leszálló holcsomó pontot oroszlán vízöntő analógiában, és maga az oroszlán mellé beáll a Mars analógia is, ami egy elég erőteljes cselekvési folyamatot állít be, és igen, hogyha Magyar Péterrel szemben valaki kesztyűt húz, az Novák előd lesz,
Tehát, hogy szerintem ez nem is problémás helyzet, sőt, még jobban is kiveszi magát ugye a dinamikus folyamatokba, ha nem Toroczkai László teszi helyre ugye Magyar Pétert a viselkedési mintájában, hanem ugye a bajtársa Novák Előd teszi meg ezeket a viselkedési mintákat és tükrözi ezeket az állapotokat. Tehát, hogy nagyon izgalmas a mostani parlamenti dinamikus viselkedési mintának a felépítése, mert vannak tükrözések elég erőteljesen, és a Mi Hazánk és Magyar Péter között, illetve a Tisza párt között, ugye Lannert Juditot is ugye néztük Duro Dóra esetében, olyan tükrözések, illetve érdek összeegyeztethető konfrontálódást igénylő folyamatok lesznek, amelyek ugyan feszültséggel terheltek, de a feszültség egyben magában hordozza a fejlődés, a haladás irányvonalat is, ami egyébként a mostani tranzit True Lilith, True Éva tekintetében abszolút ugye ezeket az analógiákat hordozza magában, úgyhogy én nem hiszem, hogy annyira rosszak lennének ugye ezek az állapotok, de térjünk vissza Novák Előd képletéhez. Emellett ugye, amit szoktam még nézni, magát a Keyron analógiát, az érzelmi szükségletet, ami ebben az esetben ugye a 12-es házba esik, azaz az együttműködés, az érzelmi egységben való érzelmi szükséglet kiegyenlítés tekintetében ugye az értékkel kapcsolatos folyamatokban érkeznek a sérülések. Én most erre pontosabban nem térnék ki, mert olyan tudattalan én határokat fogok feszegetni, amivel már átlépném azt a határt, amit én nem szeretnék megtenni. A lényege az, hogy az ő viselkedési mintájában az érzelmi szükséglet tekintetében maga a sérülés, és ugye az érzelmi szükséglet megkapása tekintetében is jöhetnek ugye a folyamatok, ami látható egyébként, hogy IC tekintetében hordozza, tehát a szülői mintából hozza ugye az érzelmi biztonságot, és a rendszer, a rendszeresség, a hierarchia kialakítása az eleve ugye egy jövő orientált folyamat, amire ő nagyon szeret a részévé válni. Tehát, hogyha most megnézzük Duro Dóra képletét, akkor ugye mit tapasztalunk? Neki egy rák, bak, analógián elhelyezkedő érzelmi tengelye van, tehát, hogy, mint mondtam, ezek az irányvonalak nem véletlen alakulnak ki. Ott egy nagyon szoros együttműködési folyamat van, nem csak azért, mert az érzelmi tengely ellentétesen helyezkedik el az ikerláng kapcsolódásokhoz megfelelően, de maga a múltból, illetve a jövő tekintetében az érzelmi irány is megfelelően összekapcsolt, ráadásul ugye a nót tengely tekintetében is hasonló energetikai folyamatok vannak, ugye tűz, vízenergiákat látunk Duro Dóra esetében is, tehát, hogy ez nem egy feszültségmentes, mert nagyon sok önazonosságot, illetve fejlesztési, érzelmi folyamatot igénylő kapcsolódási folyamat az ő kettejük, hiszen, amint mondtam, az érzelmi állapotban, amikor pont tükrözik azt számodra, hogy az a viselkedési minta, amit tesztel, az nem éppen egészséges, vagy nem éppen megfelelő, az nem mindig kellemes. Tehát, hogy feszült helyzetben aztán meg pláne nem kellemes, és könnyű új viselkedési mintákat kiépíteni, azonban ahogy látjuk ezeket a folyamatokat, egy nagyon szoros kapcsolódást látunk az ő esetükben. Hát most erre nem tudok mit mondani, skála van, skála egyik oldalán vagy szétmarcangolják egymást, vagy szorosan kapcsolódnak, vagy középponton próbálnak maradni, néha nem éppen kedves megszólalásaik vannak, néha viszont abszolút tudják támogatni egymást. Én, mint mondtam, nem szeretnék ebbe belemenni, hiszen azért itt sokféle időintervall
fallon van, amelyben vizsgálni kell ugye a tranzithatásokat, a környezeti hatásokat, arra hogyan reagálnak, milyen viselkedési mintákat alkalmaznak a halmazokban, hogyan nyilvánulnak meg, mennyi tüskét adtak már a másiknak, hogyan oldották meg az eddigi problémáikat tudatosan, hogyan tudnak ugye együttműködni egymással. Minden esetre én azt tudom mondani, hogy a továbbiakban is az egészséges, hogyha egy párkapcsolatban vannak konfrontációk, és azt közösen meg tudják oldani a párok, mert azok sokkal jobb és nagyobb összetartó erőt tudnak adni hosszú távon is, mint hogyha fogná és eldobná az egyik ember, vagy feladná, vagy elnyomná a másikat, az nem tud tartóssá válni, tehát, hogy ezt vissza kellene hozni valóban a divatba, hogy nem áldozatként benne lenni egy kapcsolódásban, de közösen a nehéz helyzetben kitartva és együttműködve valóban egy stabil és egy előremutató folyamat lehet. Úgyhogy, hogy honnan jön ez az apaság, a laptopján hozza először is a rák analógiát, ugye az IC-ből, illetve ugye van egy nagyon erőteljes 12-es ház analógiája, amely megmutatkozik ugye a Chiron tekintetében, tehát az érzelmi szükségletének ugye a kielégítése tekintetében, illetve megmutatkozik az önkifejezése tekintetében is, és szerencsére van egy olyan partnere, aki abszolút érzelmi szükséglete tekintetében az érzelmi biztonságot szeretné kialakítani, néha túlerőlteti, néha ugye a viselkedési mintákat, a szabályrendszereket megfelelően alkalmazza. Természetesen Novák előtt tekintetében ez a szabályrendszer nem annyira egy idegen dolog, tehát hogy szereti is követni ugye ezeket a folyamatokat, hiszen látjuk az MC analógiáját. Jó, de térjünk vissza arra a halmazállapotra, hogy a viselkedési mintájában az R-mátrix tekintetében a SET 1-es, 2-es, 3-as és a 4-es halmaz most nem veszem ide, tehát ebben a három halmazban mit tapasztalunk, és mik lesznek azok az a viselkedési minták, amelyek valóban visszaigazolhatják az empirikusan mért idősávot, mit fogunk tapasztalni. Bertalan Éva asztropáholy tekintetében pedig, igen, én megértem a szintén ugye a metódust, hogy a halak aszcendensre miért történt meg a pontosítás, hiszen Novák előtt tekintetében tényleg egy nagyon erőteljes halak analógiát tapasztalunk, de mint mondtam, genotípusosan ez nem azért van, mert halak az aszcendense, hanem mert van egy nagyon erőteljes 12-es ház analógiája, amit képvisel ugye a mindennapokban. Akkor nézzük az R-mátrix tekintetében, hogy a True Éva érték tekintetében, ahol a viselkedési minták mutatkoznak meg, tehát nem a True Lilith értékében, ott csak ugye a vágyak mutatkoznak meg, illetve az erőltetések láthatóak. Nézzük meg, hogy a valódi viselkedés minta tekintetében, a True Éva érték tekintetében mi az, amit tapasztalunk az ő esetében. Nem egyszerű a beazonosítás, hiszen eleve 12-es házba tehető, illetve a halak analógia tekintetében ez a nagyon sok embernek megfoghatatlan, ez az érzelmi összekapcsoltság, illetve az együttműködés a másik féllel. Hát, ilyen nem véletlen tapasztaljuk ezeket az állapotokat, és az asztrológia nem véletlen próbálja ugye ezeket az összekapcsoltságokat mutatni. Jó, tehát akkor nézzük meg, hogy maga az adatbázis hogyan rakta le ezeket vagy hogyan fogalmazta meg, mert egyébként ezt is a mesterséges intelligenciával, tehát hogy még a saját szubjektív megnyilvánulásomat sem raktam bele ezeknek a szövegeknek a megfogalmazásában, hanem fogtam a változókat, és a változók alapján szintén ugye egy képletet állítottam fel, és magának a mesterséges intelligenciának kiadtam a feladatot, hogy ezen analógiák, illetve szabályrendszerek alapján ezekkel a változókkal rakják össze ugye a megfogalmazásokat, a viselkedési mintákat, tehát hogy abszolút mentesek ezek az én szubjektív megítéléseimtől. Az asztrológiának a alapjait fogalmaztam meg megfelelően, az eddig fenotípusosan nem beazonosított folyamatokat tettem meg, hogy azok valóban szétválaszthatóak legyenek. Ugye
analógia, házhelyzet, jegyhelyzet, beigazoló folyamatait szétszettem, és ugye a házhelyzet, a hol helyzetét ugye megfelelően szétszettem strukturálisan, és a biológiai ciklusokhoz mérten alakítottam ki az analógiai értelmezéseket, illetve a megfigyelt viselkedési mintákkal ugye egy picikét feldúsítottam ugye ezeket a megfogalmazásokat, és akkor így alakultak ki ugye az általam fenotípusosan meghatározott minták, amelyeket ugye mesterséges intelligencia segítségével egy szabályrendszer szerint összeépítettem, hogy a halmazban minden egyes viselkedési mintának meglegyen a megfelelő fenotípusos értelmezése. Na most a True Lilith szűz analógiában és a True Éva halak analógiában, tehát a kölcsönös kapcsolódásban az egyes halmaz, pazarló energiában, amikor egy feszült helyzetbe kerül bele, és ugye az érzelmi szükséglete veszélybe kerül, akkor ezt a pazarló energiát látjuk-e az ő viselkedési mintájában, illetve a hármas halmaz tekintetében, amikor energiára van szükség, de a környezet ugye bántalmazó, vagy túlzó, akkor ezeket a mintákat tudja-e alkalmazni, és energiához jut-e érzelmi szükségletek tekintetében, ami ugye a 12-es Bika Keiron tekintetében mutatkozik meg. Szet 1-es tekintetében a mindennapok egészség és szükségletek területén megjelenő precizitásra, tisztaságra és rendszerezésre irányuló vágy, annak érdekében, hogy az egység és a belső folyamatok területén intuitív, feloldódó és teljes folyamatban működő viselkedés jöhessen létre. A Szet 2-es a mindennapok egészség és a szükségletek területén, a test területén megjelenő illuzórikus precizitásra, tisztaságra és rendszerezésre irányuló vágy nem tud valódi formában létrejönni, ezért a személy az egység és belső folyamatok területén az intuitív, feloldó és teljes folyamatokban működő viselkedés torzult, kierőszakolt fenntartásába kapaszkodik, hogy az egység látszatát megőrizze, és a vágy értéke végére kapcsolódási ponttá válhasson. A 12-es házhalak analógiájának egészségtelen működése a skála mindkét oldalán megjelenik, az egyik szélén a belső szétesés, a túlzott feloldódás, és a határok elvesztése a lelki folyamatokban, a másik szélén pedig az önérvényesítés túlhangsúlyozása, a határ nélküli belső működés kikényszerítése, és annak számonkérése, hogy a másik tegye bele a hiányzó intuitív egységet, amelyet a személy a True Lilith megvalósításához, azaz a szabályrendszerek fenntartásához, a precizitás megtartásához, annak szükségességének érez. A Szet 3-as tekintetében a mindennapok egészség és szükséglet területén megjelenő precizitásra, tisztaságra és rendszerezésre, illetve a testi folyamatokra irányuló vágy, a rendezettség, a precizitás és a tisztaság értéke eredetileg az egység és belső folyamatok területén intuitív, feloldódó és teljes folyamatban működő működést szolgálna. A 3-as halmazban azonban a személy nem rendelkezik az egység és a belső folyamatok területén az intuíció, a feloldódás és a teljes folyamatban működés viselkedési mintájával, ezért csak következetlen, suta látszat viselkedésként jelenik meg. A folyamat bántalmazóvá válik, passzívan mindennapok egészség és szükségletek területén a rendezettség, a precizitás és a tisztaság feladásával, aktívan pedig a mindennapok egészség és a szükségletek területén a rendezettség, a precizitás és a tisztaság túlerőltetésével és a másik energiájának kierőszakolásával, ami az egység és a belső folyamatok területén a hiányzó intuíció, feloldódás és teljes folyamatban működés viselkedési mintáit pótoltatja. Úgyhogy ebben az esetben ugye magát a halak analógiát kell kipótoltatni a másik személlyel. Itt ugye azért láthatunk Duró Dóra esetében azért olyan összeférhetési, vagy mondjuk úgy, hogy sérülési pontokat, amik az ő kettejük kapcsolódásában mind sérülés, mind pedig támogatás tekintetében ugye meg tud jelenni. A másik pedig ugye, amiről beszéltem a Szet 2-es tekintetében, hogyha az érzelmi szükséglet ugye veszteséget szenved, tehát hogy az együttműködés tekintetében nem egy érték alakul ki, akkor ugye energiát fog pazarolni, és ugye önmagát megmutatva az oroszlán 5-ös háza
2030-as Mars True North Node érték tekintetében fel fog szólalni és képviselni fogja magát, és ugye ennek megfelelően az érzelmi szükségletében fogja képviselni magát. Én úgy gondolom, hogy az én szubjektív megnyilvánulásom tekintetében abszolút hozza a 6-os 12-es ház analógiáját a True Lilith és a True Éva tekintetében, de ez az én szubjektív megítélésem, annak ellenére, hogy nagyon sok objektív, empirikus mérési folyamat volt ebben a rendszerben, amelyben nem én életesemények útján pontosítottam be ezt az állást, hanem magát, ugye a mesterséges intelligenciát kértem meg matematikai számítás alapján, hogy a sziderikus időt jelölje ki, a 6 óra 15 percet jelölte ki, majd pedig fogtam ugye az R Matrix viselkedési minta leírást, amit ugye szintén mesterséges intelligenciában a meghatározott értékek szerint kértem, hogy írjon le, és ezt olvastam fel. Most, hogy az, hogy én látom ezeket a viselkedési mintákat az ő megnyilvánulásában, ez lehet szubjektív, viszont hogyha több ember valóban látja ezeket a mintákat, illetve ha a sziderikus idő tekintetében valóban ez a születési óra perc tapasztalható meg Novád Előd tekintetében, amit csak ő fog tudni, illetve ugye az ő édesanyja. Én azt tudom mondani, hogy az, ami a laptopján ki van rakva, az valóban önazonos viselkedési minta. Ha most ezt látszatból teszi meg, ugye SZET 1-es, SZET 2-es vagy SZET 3-as viselkedési mintában az is elfogadott, de hogyha ezt valóban egy kölcsönös együttműködés tekintetében teszi, és az emberek, a környezet valóban megfelelően tudják értékelni ezt az állapotot, és a környezet az ő tekintetében elismeri ezeket a viselkedési mintákat, akkor akkor az valóban kölcsönössé tud válni az ő esetében, viszont azt látjuk, hogy mivel hogy a 12-es ház analógiája elég erőteljes, ez valóban az ő saját maga érzelmi szükségletének a egyensúlyozása tekintetében teszi meg, úgyhogy mérvadó az, hogy miért van a laptopján kint az a szöveg, hogy a legférfiasabb az apaság. Jó, tehát, hogy ő ezt ő tényleg valóban így is éli meg valószínű az életében, nem azt mondom, hogy felhőtlenül, úgy gondolom, hogy valóban egy követendő példa, valóban egy megfelelő irány, amit érdemes ugye a családok, vagy pedig az emberek érdekében fenntartani, mert nem csak a családok érdekében fontos ezeket az értékeket fenntartani, hanem az emberek érdekében is, hiszen hogyha minél több ember tud kölcsönösen együttműködni a másik emberrel, akkor kölcsönösen tudják építeni, és sokkal erőteljesebb érzelmi kapcsolati rendszert tudnak kiépíteni, mely valóban előremutató társadalmi megmozdulást fog tudni létrehozni. De ebbe beletartozik a konfrontálódás is, ebbe beletartozik a harc, ebbe beletartozik az is, hogy fejlődjön az ember, úgyhogy én úgy gondolom, hogy egy elég érdekes időszak elé nézünk, egy 4 év elé nézünk, amelyben, hogyha a mi hazánk megfelelően fogja tudni képviselni magát, és nem mindig ugye tükörként harcol ugye a Tisza párttal, hanem valóban egy konstruktív együttműködés fog kialakulni, ami sajnos nem alakulhat ki, hiszen a kétharmados többséggel könnyedén le tudják őket söpörni, viszont hogyha ki tudott volna alakulni egy nem ekkora kétharmados többlet, hanem valóban a két párt egymás nélkül nem tudott volna kormányozni, akkor itt egy nagyon erőteljes fejlődést tapasztalhattunk volna még, és láthattunk volna ugye a parlamenti közvetítésben. Most sajnos nem ennek vagyunk a tanúi, meglátjuk, hogy a jövő mit fog hozni. Én mondtam már, hogy Toroczkai László esetében lesz egy érdekes pont, meglátjuk, hogy mennyien fogják támogatni, illetve mit fognak tudni létrehozni. Én a továbbiakban is azt mondom, hogy a 3 párti rendszert érdemes fenntartani, de fontos az, hogy ezek kiegyenlítetten tudjanak létrejönni annak érdekében, hogy valóban egy konstruktív, egy diplomatikus, egy demokratikus
parlament tudjon működni, amelyben igenis lesznek konfrontációk, ahol igenis lesznek olyan folyamatok, amelyben fejlődnie kell ugye a magyar társadalomnak, a magyar politikának, de ha ez nem rossz indulatúan, ha nem kihasználóan, ha nem negatív viselkedési minta tekintetében alakul ki, hanem valóban kölcsönös struktúrán fog tudni működni, akkor az egy előre mutató irányvonal lenne, és egyébként, hogyha nézem Toroczkai László, Novák Előd és Duró Dóra képletét, akkor az ő esetükben ez létre is tudna jönni, hogyha az irányítást megkapnák, és működtetnék ugye ezeket a folyamatokat, hiszen jól látjuk, hogy elég erőteljes 12-es, illetve rák analógiákkal rendelkeznek, és az együttműködés pontosan ezért tud ilyen harmonikusan kialakulni, hiszen ezek az értékek, ezek a halak analógia egységtudatos és tudatos értelmezések valóban itt tudnak kiteljesedni, viszont fontos az, hogy nem csak pozitív oldala van, hanem negatív oldala is van ugye ezeknek a folyamatoknak, tehát a skálarendszerben ezen és azon az oldalt is tud működni, de nagyon nem mindegy, hogy a halmazok tekintetében, a viselkedési minták tekintetében mely halmazok azok, amelyek mérvadóan működnek az ő esetükben. Most sok olyat fogunk tapasztalni, amelyben a SZET 2-es és a SZET 3-as viselkedési minták majd meg fognak nyilvánulni, mert nem elvárható az ő esetükben sem az, hogy egy feszült, úgymond bántalmazó környezetben egy tudatos, kölcsönös állapotot tartsanak fent. Vannak helyzetek, amikor meg kell tenni ezt az állapotot, amikor valóban meg tudják mutatni az erejüket, de vannak olyan állapotok, ahol tényleg fel kell venni a harcot, és tükröt kell mutatni ugye a parlamentben is, ugye azoknak a személyeknek, akik nem tudnak megfelelően az érzelmi folyamataikban működni, és ebből a szempontból, hogyha nézzük Magyar Pétert, és ezt már ugye az előző fejtésemben kifejtettem, hogy Magyar Péter esetében az érzelmi folyamatok, illetve az érzelmi állapotok kölcsönös fenntartása nagyon nem egy megtanult viselkedési minta az ő esetében, tehát hogy ez egy új viselkedési minta, és az, hogy miniszterelnöki pozícióba került, ez egy feladat lesz számára, hogy ezt megtanulja, hogy meg tudja tanulni, vagy nem tudja megtanulni, azt meglátjuk. Ha nem tudja megtanulni, az sajnos a bukását fogja előrehozni, ha meg tudja tanulni, és hogyha mi hazánk a továbbiakban is ugye az érzelmi intelligenciát mutatja és tükrözi az ő esetében, akkor lehet, hogy meg fogja tanulni. Meglátjuk, de minden esetre ezt meg kell tanulnia, különben olyan folyamatok indulhatnak el, amelyek nem lesznek jók a magyar emberek számára. Hát meglátjuk, hogy miket fogunk tapasztalni. Még nem tudunk sok mindent elmondani ugye a Tisza kormányról, nem látjuk azt, hogy mi az, ami pozitív, mi az, ami nem pozitív. Én azt mondom, hogy vegyes, látunk ilyet is, látunk olyan megnyilvánulást is, struktúrától átvett szokásokat is, illetve látunk olyan struktúrákat is, amelyek előrefele mutatóak. Nem feltétlen a kommunikáció, tehát Magyar Péter esetében egyébként is adott volt, hogy az ő érzelmi szükséglete az, hogy kommunikáljon és aktívan kommunikálja az információkat, tehát ez továbbiakban is az ő érzelmi szükségletét szolgálja. Az, hogy most az emberek tekintetében ez egy pozitív, az még nem azt jelenti, hogy az embereket szolgálná ugye ez a minta, mert ugye lehet ugye aktívan olyan információt is közölni az emberekkel, amik nem éppen ugye az emberek érdekét szolgálja, vagy nem éppen ugye az a cél, hogy megfelelő információkat juttassunk az emberek számára. Én ebben nem mennék bele, ezt mindenki döntse el a saját szubjektív megítélése tekintetében, hogy viselkedési minták tekintetében Magyar Péter esetében mely halmaz az, amit tapasztal, melyek azok a halmazok, amelyeket többlet tekintetében lát az ő viselkedési mintájában. Minden esetre az egy nagy
harc lesz Novák Előd és Magyar Péter tekintetében, hogy a tükrözés hogyan fog kialakulni a két személy tekintetében, illetve Duró Dóra és Toroczkai László hogyan fogja ugye az ő közös kapcsolódásaiknak megfelelően ezt a párharcot érzelmileg kezelni, és hogyan fogják tudni ugye ezeket a folyamatokat még egyensúlyban tartani. Jó, remélem mindent sikerült elmondanom ezzel kapcsolatban. Ha valami esetleg érdekel, akkor azt tedd fel, akár Synastria-val kapcsolatban, akár Novák Előddel kapcsolatban, akár bármely más információval kapcsolatban. Jó, úgyhogy ennyit szerettem volna közzétenni, amit látunk AC pontosítás tekintetében, illetve a asztrológiai, érzelmi, tudatos, nem tudatos, ösztönös dinamikai folyamatok tekintetében milyen összefüggések vannak, amelyet az asztrológia meg tud mutatni, ugye a legtöbb esetben. Köszönöm szépen a figyelmedet, találkozunk majd egy következő alkalommal is. Szia! De még így is jogszerűtlen lesz a gyermekvédelem rendszer szintű válságát feltáró vizsgálóbizottság tiszás vezetése, hiszen az elsősorban a gyermekvédelmi szakigazgatási és hatósági szervek, továbbá a rendvédelmi szervek vizsgálatára irányul, amelyek központi államigazgatási szervnek minősülnek. Tehát már a Tisza kormány irányítása alatt álló központi államigazgatási szerveket is vizsgálna, legalább ez az egy vizsgáló bizottság. Így annak ellenzéki elnöke kellene legyen, még a tervezett új házszabály szerint is, legfeljebb a társelnöke lehetne tiszás. De hiába hívtam fel erre a házbizottságban a kormánypárt figyelmét. Attól is elzárkózott a Tisza, illetve le is szavazták azt a módosító javaslatunkat, hogy a végrehajtási visszaéléseket feltáró vizsgálóbizottságot Toroczkai László vezethesse javadalmazás nélkül. Pedig ha elnökként ő irányíthatná a bizottságot, az elszámoltatás a legjobb kezekbe kerülne. Azért azt szerintem elismerheti itt mindenki, hogy egyetlen képviselő sem szerzett annyi tapasztalatot az elmúlt évtizedekben a végrehajtói visszaélésekkel kapcsolatban, mint maga Toroczkai László. Amennyiben mindkét javaslatunkat elfogadta volna a Tisza, tehát Toroczkai László vezethette volna a végrehajtó maffiát feltáró vizsgáló bizottságot, és Duró Dóra legalább a társelnöke lehetett volna a gyermekvédelminek, akkor még mindig megmaradna a kétharmados kormánypárti többség az 5 vizsgálóbizottság elnöki tisztségeiben. De a kisgömböccé váló Tiszának a kétharmad sem elég. Pedig ráadásul a vizsgálóbizottságok felállítását először én kezdeményeztem, tehát a Mi Hazánk már az országgyűlés alakuló ülését előkészítő tárgyaláson a végrehajtási visszaéléseket és az MNB visszaéléseit feltáró vizsgálóbizottságokat konkrétan nevesítve. Most pont ez a két első olyan testület, amit a Tisza benyújtott, bár a Mi Hazánk mozgalmat nem említette, mint ötletadót, az általunk vállalt javadalmazás nélküli elnöki feladatot sem engedélyezve nekünk. Ez már a nagyobb probléma. Mi Hazánk mozgalom viszont ebben az igazság harcában azt képviseli, hogyha szükséges, akkor legyenek ilyen szankciók, akkor is, hogyha a TASZ tiltakozik már a Tisza javaslata ellen. Erre igenis azt gondolom, hogy szükség van. És annak ellenére, hogy nem tartom elegánsnak, nem tartom korrektnek, és hát nem is házszabályszerű az, hogy mind az 5 vizsgálóbizottságot tiszás képviselő vezeti. Ennek ellenére sok sikert kívánok a bizottság munkájához, abban a Mi Hazánk mozgalom részt kíván venni, részt is fogunk venni, hazánkat szolgáljuk. Köszönöm a figyelmet.